Ede Kincses, magyar hangja Posgai József, főszereplésével bemutatjuk az újévi Köszöntő című filmet. Hallod, kedvezően alakult számodra a verseny. Belülről is ilyen simának érezted? Hello, hi everyone. Igen, köszöntök mindenkit. Valóban, mind az időjárási viszonyok, mint a gumitapadás ideális volt. A csapat nagyszerű munkát végzett, innen is minden elismerésem számukra. 1.42-nél kicsit bizonytalannak tűntél, de aztán szépen visszahoztad az elejét. Yes, you are right. Igen, jól érzékelted, valóban. Így az év utolsó versenyen kijött rajtam az egész éves fáradtság, de egy pillanatnyi kihagyás után újra szinkronba kerültünk az autóval. Esetleg maradt még benned valami, amit megosztanál a közönségeddel? Thank you for asking me. Igen, köszönöm a lehetőséget. Ez esetben megragadnám az alkalmat az új évre való tekintettel, hogy anyanyelvemen köszöntsem ismerőseimet, rokonaimat, barátaimat. Kedves családtagok, barátok, ismerősök. Ez új év reggelén minden jót kívánok, amelyre csak léptek, nyíljanak virágok. Még a hó felett is virág nyilladozzon, dalos madár zengjen minden rózsabokron. Minden szép, minden jó, legyen minden bőven, szálljon állásátok ebben az új évben.